Nálam, hogy mondjam ezt el. Én vagyok, ahol vagyok, mondják, hogy Magyarország, meg mondták, hogy ki, hogy tájolja be magát, meg hogy várnak minket vissza, mert hogy én magyar állampolgár vagyok. 5 év múlva lehetne honosítanom magam itt vagy ott, amíg németben vagyok. De az kéne bizonyos szintű nyelvtudás. Hogy várnak minket szeretettel vissza ez nagyon kedves. Csak mi vagy Tisza az ugyanilyen faszopó, mint a Fidesz, de én ezt láttam előre. Pártot már nem tudunk alakítani. Hát az is egy nagyon jó verzió, amit hallottam felső körből lévő valakitől. Ezt hívom. Felső körből valakitől, hogy valami nagyon gazdag egyéniségnek megvenni a Magyarország bizonyos részeit. Tehát ez főleg nem adják el, bár ilyen szarrevű a Fidesz, mint a Tisza. Képes kiárulni, mondjuk. De azt azért nem akarom elérni, hogy én Komárom-Esztergom megyéből származom, hogy Komárom-Esztergom megyi tusnasz valami multimilliósnak eladják. De ha eladják, akkor is kiveszi meg. Mi a haszon benne? Gyárak. Hát nem tudom. Nem mondom és semmire hülyeség, nem ismerem így a verziót. Nem értek hozzá. Meg lehet próbálni, de nem valószínű. De viszont mondják, hogy a bálista megszüntetéséhez ők is érdekélnek, mert ugye ennyi erővel, mivel előbb már mondtam egy-két dolgot, hogy Magyarországon honos a házi pálinka, úgy, mint Szlovákiában. Magyarországon honos a házi bor, úgy, mint Szlovákiában. Magyarországon honos a csempészciginek nevezett házi gyártmányú cigi, mint Szlovákiában, mint a lepokkant országokban. Magyarországon, mondtam előbb, 2 hetet kérek, intenzív utáni érdeklődés, és beszerzem az éles fegyvert feketén. No szóval ennyi. És akkor mondjuk azt, hogy Ausztria, Németország, Svájc, meg a többi. Mire van szó? Max valakinek sutyiba a garázsba egy-egy néhány liter saját műzére, saját fogyasztásra. Szóval ennyi. Na szóval azért mondja, majd valamit hallok, hogy ennyi erővel lehetne fordítva is, hogy a lepukkant országokból mennének arra, vagy várnának, hát mondjuk Magyarországon nem várják engem vissza szeretettel, mert váristán van, de ugyanúgy ennyi erővel ott van határváros Szlovákia. Ugyanaz, sokan beszélnek magyarul, és lehet ott is százas munkáját keresni. Mondjuk én megmondom őszintén, akkor lennék így vele, de akkor sem Magyarországra, mégse fordult a fejem ilyesmi. Akkor sem, ha Magyarországot ismerem, Esztergom környét, meg ezt, azt, hogy tudja mindenki, amikor annyira oda vagyok, hogy tudja mindenki, hogy érdeklődtem, hogy ilyen magamfajta, magamnál nagyobb, ilyen 185 magas és 90 kilós embert, itt nem honos sajnos nem honos a patkány méreg, itt honos a vakond méreg. 10 euró egy doboz. Egy doboz patkányméreg, annyi alkohol mennyiségi fajta, hogy az embert elaltassa, és bezabálja egy doboz patkányméreg rá az alkohol, hogy elaltassa, és örökre elalszik, mert megállítja a szívét. De szóval én rohadtul nem tartok ott, de ott tartanák, akkor kb. Annyi lenne, hogy háztól házig annyi pénzem van, nincs bár listám, és ezért lehet keresni Németországba. Háztól házig lezsírozva, go haza Esztergom, 14 órát biztos hazaérek akármilyen autóval, szerintem 10 innen. Letetetem magam valahol Esztergom környékén, szarok ér a nagyvilágra, bemegyek az első gazdaboltba, egy doboz patkányméreg, pia, annyit edződtem szívköleg, azt nekem, aztán mondhatod, amit akarsz. Tudom, hova kell elbújni, és már csak akkor találnak meg, amikor legyek szállnak ott a környéken. De rohadtul nem tartok ott. Úgyhogy azért mondták, hogy akkor körbe, mondjuk erre felmondták, hogy akkor körbe kell nézni ott a környéken. Mert Szlovákiából is lehet tengődni, csak
szar a pénz. Való igaz, hogy ezek az országok, színvonalas országok jobban állnak anyagilag, de viszont nem lehetetlen ott se létezni. Úgyhogy jó, mondjuk ott másképp néz ki a rendőr, ott van a szomszédban. Magyar állami rendőrség, velük sincsen semmi gond, és ők is próbálkozhatnak errefelé, az összes többi színvonalas országgal összefüggve, összekapcsolva. De viszont, mint mondtam, itt áll a levegő. Ott hamarabb beszerzem a vadászpuskát, utána én saját magam, mint egyszer ember beszerzem feketén a éles fegyvert, hozzáskulót. Van cigi, van ez, van az. Itt semmi nincs. Megkirattam a netre, kábítószer jelen van, és mondjam azt a kristály. Hallucinációszerek. Itt azért a speeddel vannak, mert marihuánál van nagyra. Hozzájutottam. Nekem is csak jár a pofám, mert a csoki meg a bélyeg. Még úgy ahogy zacskós dohány, cigi helyett. Tűnik csak ezzel, hogy kristály meg a mit tudom én, milyen King Kongot előidézek, különböző kemény drog, diszkódrog, mindenféle. Hát ott van mindenféle pörögő az élet. Úgy azt mondták, hogy Magyarországot úgy kell elképzelni, Unióba, mint Magyarországon 8 kert. De kb. Ennyi. Ott meg hát nem megyünk vissza az olyba. Nem, szeretjük egymást tovább, mindenféle nemzetiségbe. Ott nekem gyertek, hát ott csicsak, pif-puf, aztán minden intéző dolgot. Fizikailag egy az egybe, szedem összekapásban kört, vagy szállok be. Pszichikailag meg meglátjuk, de szerintem úgy is valamit alakítanánk. Szóval azt mondják, akkor egyel arrébb, úgyis ezt a gombé voltam,